egyetlen egy szeretetről szóló könyvet sem olvastak? Who of you haven't read any books on love whatsoever? One person. Kettő. Two. Ki az, aki az összeset, ami megjelenik? Who has read all the books on love, whatever is published? Azért ilyen. Ki az, aki 5-öt olvasott legalább életében, vagy többet? Who of you have read at least 5 on love or more? Akkor majd jókat kérdeznek a végén tőlem. So I will be addressing you some nice questions to check. Mi a szeretet? What is love? Nehéz most nekem elkezdeni ezt az előadást, mert a reggeli két előadó az előadásom felét elmondta. It's kind of difficult for me to start speaking because the two presenters, the keynote speakers in the morning, kind of like gave away half of my speech. Nem egyeztettünk. We did not, negotiate in advance. Nekem is van kedvenc idézetem. I also have my favorite quote. Magyarul olvasó, felolvasná valaki? Would someone read it in Hungarian, please? Valaki? And while someone is daring to read it, I will read it in English. You love when you love. You love when you don't love. You love smiling. You love in tears, shining, and in sorrow. But you love, love, and love. You always love. It just only takes different forms. Magyarul? Elolvasom magyarul. Köszönöm. Szeretsz, amikor szeretsz, és szeretsz, amikor nem szeretsz. Szeretsz mosolyogva, szeretsz könnyekbe hullva, ragyogva vagy bánatosan, de szeretsz, mindig szeretsz, csak éppen másképpen. Hogy én mit gondolok a szeretetről? What I think of love. Induljunk ki a személyiségből. Nagyon sokféle személyiségmodellt megismertem. Egy nagyon egyszerűvel kezdeném. Ilyet a könyvekben nem hiszem, hogy találtok, mert ez annyira le van egyszerűsítve. I will start with something very similar. I studied lots of personality models. This is something that you can't find in the books because it's so simplified. Up there it says inner core and the ego. Az biztos, hogy ego van, mert annyiféle modell tartalmazza ezt a fogalmat, hogy ebben én már nem kételkednék. For sure we do have ego. So many models include that I want to question that. And the left one says self. Viszont a másik dobozról, vagy karikáról, ami az önvaló tartalmaz, aminek sokféle neve van, atman, énségi szikra, self, selves, néha ez a két fogalom keveredik is. Itt viszont én csak egy választást találtam a könyvekben. Vagy van, vagy nincs. And regarding the left circle, it's sometimes referred to as self or atman or inner self or selbst. There is only one option, either we have it or not. Amit Tomás reggel elmondott, az én rajzomon körülbelül így néz ki. What Thomas shared with us in the morning, it's kind of reflected in my drawing like that. Szerethetem magamat. I can love myself. Kapcsolódhatok magammal. I can relate to myself. Ezt én így értelmezem. That's my interpretation. Azt mondják, hogy ez előfeltételezi azt, hogy másokkal tudjak kapcsolódni. It is said that it presupposes that I could relate to other people. Én azt gondolom erről, hogy ez nagyon magasra teszi a mércét, ez az egész egyéni személyiségfejlődést takarja, ez a feltétel. That presupposes a really high threshold for all the personal development. This is the basic tenet that we need to achieve. Én annyit mondanék, hogy kapcsolódás, szeretet, a belsőmmel való kapcsolódás, egy másikkal való kapcsolódás, vagy másokkal való kapcsolódás, ennek a fejlődéséről fogok én ma beszélni. Today I would like to talk about connecting with my inner self, connecting with another person or with others. This is what the topic is for today. Amikor elkezdtem ezzel a témával foglalkozni, én is megütköztem az intimitás szón, illetve hát találkoztam az intimitás szóval, és kicsit láttam, hogy mit jelent ez a szó, mi az eredete. Azt éreztem, hogy latin. Nagyon gyorsan kiderült, hogy ez a legbelsőt jelenti ez a szó. Intimus, intima, intimum, legbelső. When I engaged and started my study, of course I encountered this word intimacy, and it means the inner self, the very core, the very inside being, a sense of everything. Intimitás a legbelsővel való csatlakozás, kapcsolódás. Connection and meeting with the very inner being.
Magyarul ezt a legbelsővel valót kétféleképpen lehet érteni, nem tudom ezt angolul lefordítani, mert a legbelsővel való kapcsolódás az azt jelenti, hogy én kapcsolódok a saját legbelsőmmel, illetve én kapcsolódok egy másik valaki legbelsőjével a saját legbelső segítségével. Of course, we can look at that as me connecting to my inner self in intimate manner, or I am connecting with my inner self to other person's intimate inner self. Nézzük gyorsan rá, hogy Wilberi 4 kvadránsban ez hogy néz ki. Let's look at what it looks like in the Az intimitás a Wilberi 4 kvadránsban. Wilberi. Én, a szubjektív jellemző, Tomás nagyon szépen elmondta reggel, ez egy képesség. Egy képesség, hogy hogyan tudom az én legbelsőmet odaadni, egy odaadás képessége, áramoltatni, ugye ez a flow, vagy egy másik valakinek a belsőjét, hogy tudom elfogadni. Ennek a két képességnek tulajdonképpen az összege az intimitás. Me, as a subjective characteristic, how much capable I am of sharing my inner self and make it flow, and how much I am capable of receiving from someone's inner self. This capacity of flow is my capacity for intimacy. Sokszor találkozom, hogy redukálják az intimitást arra, hogy én hogy adom magamat. Én nagyon fontosnak tartom a másik szempont kihangsúlyozását is, mert sok embernek ebben nincsen problémája, hogy jól kapcsolódik, viszont ha más valaki kapcsolódik hozzá, azonnal hátralép. Tehát ez egy kettős folyamat. I would like to highlight that for me, it's very important that it goes both ways, because many people reduce, for many people it is reduced to basically giving out of yourself. And that's okay. Many people have, so to say, an ease doing that. But when it comes to receiving from the other self, that's when we can kind of clog up and close up. And that's why I want to emphasize that it goes both ways. A bal alsó kvadránsban az interszubjektív jellemzők között én egy spiráldinamikai kódolást érzek, illetve amit a spiráldinamika ír le, hogy az intimitás az egy mém is egyben, mert a kulturális környezet kódolja az intimitást, ami azt jelenti, hogy máshogy jelenik meg bézs, piros, illetve kék szinten. In the left bottom quadrant, in the us, I see it's like a spiral dynamic feature as well, but it's not just that, it's also a meme, because we see how it is reflected in the cultural environment as well. Az ASZ kvadráns, a jobb felső kvadráns az egyik legnehezebben megközelíthető kvadráns szerintem, mert az intimitást objektíve tanulmányozni, én szerintem több bonyolult. Actually, the upper right quadrant, the us, is quite difficult to say anything about that, because to speak about us objectively is something that is very difficult to aim at. Az intimitás tere, én véleményem szerint annyiban tanulmányozható, mint egy kommunikációs forma. Ennek a tere a kommunikáció például látás, hallás, az érzékszerveken keresztüli, illetve magasabb intimitás formáknál bejön a szubtilis érzékelésnek, az extra érzékeléseknek a szerepe is. But the it or the that section, actually we do have availability for multimodal communication. We have, of course, eyesight and hearing and smelling and touching and tasting, and we have the brain, or actually our perception as the sixth sense, and we also have subtle sensation as such. Angolul hosszabb, mint magyarul, ezt hogy lehet? Hát mert mindent elmondtam. In English much more open, than in Hungarian. Azok a jobb alsó kvadránsban a közösségi szerveződések univerzumába kerülünk, az intimitás, mint közösségszervező erő is megjelenik, és ennek a tanulmányozása kellene, hogy legyen az alsó kvadráns. And actually in the bottom right quadrant we see that intimacy has a power of creating community, and as such it should be examined also. What it says here is intimacy of communities, tribal, national, international and global. Wilber 1986-ban számomra egy nagyon fontos és meghatározó publikációt tett közzé, amelyben jellegzetes pszichopatológiákat feleltetett meg a tudat alapstruktúráinak, amit egy olyan 10-15 évvel korábban jelentetett meg a működő szellemtörténet. Wilber
published something very interesting in 96 that basically he elaborated and published in its full format 15 years later, but hereby he studies the psychopathological pattern and identifies that with the different levels of our consciousness. Ennek analógiájára én is az intimitás vonalát megpróbáltam felrajzolni, és amikor különféle intimitás formákat tanulmányoztam, azt vettem észre, hogy a tudatfejlődés szintjeihez hozzárendelhetők ezek. And I did something parallel to that. I tried to identify the different levels of intimacy with those different levels of our awareness. And actually I found that the different layers and advancement presuppose the existence of certain other features. Ami nagyon fontos, hogy szerintem meg kell különböztetni az intimitás fejlődő formáit a fixált formáitól. And hereby I would like just to highlight that there is a difference between those forms of intimacy that are capable of developing and there are those forms that are fixated or fixed as such. Inkább később beszélgetünk. Tehát az intimitás fixált formái, Tomás a reggeli előadásában ezekről is beszélt. Thomas even mentioned these fixed forms of intimacy in his speech in the morning. Most egy fejlődéspszichológiai óra következne, amiben természetesen megvillanthatnám azt, hogy a Bence iskolájában, az Integrál Akadémián, amit én 2 éve végeztem el, a Böbe segítségével is elég jól meg lehet tanulni a fejlődéspszichológiát, erre nincs időm, mert körülbelül 8 percem van hátra, úgyhogy most 10-12 diát átforgatnék. Actually, hereby I would want to highlight the whole history of development psychology that I learned at the Integral Academy from Bence and of course with the help of Böbe. No, I don't have time to do that, so I will just really quickly go through. We will just have some highlights mentioned. Hungarians will read along and I will speak in English about the content. So it's the fetal era or stage. Stage. Yeah. Ezek stage-ek. Amit én kiemelnék, az a fókusz. Az intimitás fókusza az én véleményem szerint, ahogy a fejlődő intimitás megjelenik, nyílik. Tehát egy nyíló fókuszú megjelenés van. When it comes to the focus of our intimacy, I see an opening up. When it comes to the developing type of intimacy, we see it increased more and more. Most a fejlődő intimitási formák közül az elsőt látjuk, So that's the first one of the development ahol a stages, fókusz az anya. where the mother is the focus. Különböző életkorokat jelölök a fönti részen, ez I látszik. mark different Az első fél stages évben and még mindig az ages. anya, The first half year it's still the a mother which is szükség the main focus. kapcsolódása. There is a must and a need connection. Ezt én szimbiotikus intimitásnak hívom. I called it symbiotic intimacy. Megkülönböztetve a csecsemőkor második szintjétől, amikor is már az interszubjektív szerep megjelenik, tehát a kapcsolatban a csecsemő kifejezetten kommunikálva lép az anya felé, ezért az intimitás az első és legfontosabb tanítója az anya. And the second phase of infant stage, we already have the intersubjective self-assessment or feeling entering. Still the main focus of the intimacy is the mother. Nevertheless, there is a teacher feature coming in at this point already. A pszichikus intimitás nevet kapta. It was titled Psychic Intimacy. Az intimitás ezen a szintjén fixálódás történik, tehát traumatizálás az anya részéről, vagy a környezet részéről, de elsősorban a gondozó részéről a legsúlyosabb patológia alakulhat ki. Én ezt úgy hívom, hogy alapulás intimitás, Bálint Mihálynak a szavát kölcsönkérve. When there is any sort of flow entering the system of the intimate relationship, I call it as, let's say, a hard drive fault, because that will influence the child for the rest of his or her life. And it could happen from the mother or from any other counterpart. And I call it as the ancient or the original fault. És most látom, hogy 5 percem van hátra, én most elhallgatok, és az elkövetkezendő 10 diát megpróbálom a képek segítségével közvetíteni. So I will just show the slides and the different layers and levels. It is a small childhood, verbal self, and temper tantrums, personal intimacy. The father is already appearing. You have it's confused intimacy,
COVID, like the mirror grandiosity deficit and the deficit of connections, kindergarten age. You also have here the gender identity forming, recognition of others' emotions, aggressivity, and then delayed gratification. The family comes in. It's pristine intimacy, or no, immature intimacy, excuse me. Dysfunctional family could cause problems. Overprotection or ignorance, Oedipal syndrome, school age. So the focus here already beside mother, father, family, peer group. Idealizational or devolving intimacy. That's where it's fixated. And adolescence. Itt egy pillanatra muszáj. I must stop here for a second. És egy mondatban annyiban kiegészíteni. A magyar cím ugye az volt, hogy a szerelem integrál elmélete, ez a mai napban nem félelmezteti. Viszont annyit itt kiemelnék, hogy az én véleményem a szerelemről az, hogy ez egy regresszív folyamat, és a kamaszoknál jelenik meg igazából először tárgykapcsolati szinten. Although the title of my presentation would be Integral Love, I just would like to say that this is a regressive process, and the first time when it appears is with adolescents in their love relations. Young adults, you already have, beyond the love relations, you have the nation appearing. It's pragmatic intimacy when it is fixed. Itt az adás-kapás egyensúlya. Giving and receiving in balance, 50-50 relationships. Young adulthood, minden kapcsolat egyenlő. All relations are equal, and besides nation you have cosmopolitan features added to Feltétel nélküli szeretet. Unconditional love also appears. Nagyon sokáig hittem ebbe a fogalomba. I believed in this concept for a very long time. It's a solitude or withdrawn intimacy is the fixation of that. A hatos szint fixált intimitása egy eléggé depresszív, magányos folyamat. It's a quite depressed and very lonely process. Late adulthood, a cooperating intimacy. You still have the cosmopolitan actors and there in the bottom for the focus. Az egyik legbonyolultabb intimitás forma, ennek a megértése lenne ennek a konferenciának a lényege. One of the most complex levels of intimacy, and the purpose of our conference would be to understand this. Én szerintem az intimitás fejlődése nem áll meg a personális szinten. I believe that intimacy does not stop in its development on the personal level. És bizonyos esetekben én azt gondolom, hogy csak előfeltételezett esetekben, tehát nem tud bedugrani csak úgy kívülről, mint a megkő, megjelenik az együttérző intimitás. And in certain, it's not, without presupposition, there is empathic intimacy appearing as well. And this one is adulthood also, and beside the empathic, there is a transcendental force, transcendental level that also appears, and here we have transpersonal intimacy, the universe already appearing at this stage with the holistic intimacy. Ha az összes intimitás formát, amit eddig nem volt időm rendesen elmondani, I did not really have all the different types of intimacy. Well, yeah, in English it doesn't make much sense. Divine, psychic, symbiotic, empathic, impulsive, pragmatic. És hogyha a kivetítő tartalmazna, amit itt most nem látnak, and you don't see that on the right hand side. Önvalót és az egót, tehát azt a rajzot, amit kezdtem. The ego and the self, the graph that I started out with. És megnyomom ezt a gombot, akkor a szeretet szót, ha az összes intimitás forma mögé elhelyezem, én szerintem megkapjuk azt a beszédformát, amiben élünk. Mert a szeretetről így beszélünk. Replacing the word intimacy with the word love. Now you see that word that is there, szeretet, in Hungarian is love. And this is how we receive the kind of communication that we are talking about. Megpróbáltam összegezni egy táblázatba azt, amiről eddig beszéltünk, és megfeleltetni a spiráldinamika szintjeinek. Hogy szeret a bézs, amennyiben progresszíve? How does beige love and progressive manner? A
progresszív line-on, intimita fejlődés vonalon érkezik, vagy hogy szeret a zöld egy fixált formában, hogy szeret a piros, ha regresszióval érkezik az intimitásra. Fontos megkülönböztetni azt, szerintem, hogy az intimitás, amikor beszélünk róla, progresszíve érkezünk, fixált formában jelenik meg, vagy regresszíve érkezünk, a spiráldinamika gondolatkörét folytatjuk. Along the spiral dynamics, we must really take into consideration whether that intimacy comes in a progressive, fixed, or regressive aspect. For example, the purple in the regressive comes with love. A szerelemről az a véleményem, hogy egy regresszív folyamat, In my egy opinion, bíborszerű folyamat. it is a purple regressive process. Reggel arra gondoltam, amikor kimentem a Balatonon sétálni, hogy a szerelem az olyasmi lehet, amikor az ember visszaérkezik a gyerekkorába, a gyerekkori nyaralások emlékében föltöltekezni. I kind of thought that love, as I took a stroll by Lake Balaton this morning, it's kind of like going back to the venue of your childhood holidays and then being immersed and bathed in those experiences. It's kind of like love, you are bathing in that experience, you go back to that once again. Tehát szeretsz, mindig szeretsz, még akkor is szeretsz, amikor nem szeretsz, ezt most már ismeritek ezt az You know that you idézetet. love even when you don't love. You have read that before. And please read along. Cosmos, binding human and non-human hollands together in an ever-flowing caress, is indeed the love that moves the sun and the other stars. Mondja Ken Wilber, egy olyan régi könyvében. In a recent book from Wilber. Köszönöm szépen. Thank you very much.